Julia Donaldson, Kvirtek és kvartok. Egy távoli bolygón, a lapos láb partján lakott családjával Vali, a kis kvartlány. Onnan nem túl messze volt a Hangyás hegység, ott élt egy kvirt fiú, Vilinek nevezték. Mivel Vali kvart volt, piros volt a bőre. Szigorú nagyapja óvta őt előre. Hallgass rám, kvirteket ne válasz barátnak. Lyukakban alszanak, ágyat sose láttak. Folyton ugrándoznak ronda cipőikben. A barátságukban sok köszönet nincsen. Vili kvirt fiú volt, és a kvirtek kékek. Hozzá nagymamája e szavakkal lépett. A kvartokra sosem számíthatsz a bajban. Különös szerzetek, a fejükön haj van. Fadeszkán alszanak, és ezt ágynak hívják. Ne barátkozz velük, játsz egyedül inkább. A kvartok egész nap langyos vízben áztak. Egymást fröcskölték, és vígan dagonyáztak. Vali ezt már unta, más vidékre vágyott, és egy reggel nyakába vette a világot. Leginkább pattogni szerettek a kvirtek. Átugrottak minden bokrot, sziklaszirtet. De Vilit untatta ez a nagy ugra-bugra, s egyik reggel elment felfedező útra. Így találkoztak a ringó rengetegben. A piktuszok között álltak meglepetten. Az adóvevőik összehangolódtak, s egész nap játszottak, kacagtak, daloltak. Egy szilmonyafára is felmásztak este. Gyümölcsel töltötték hasukat degeszre. Ekkor feltűnt Vali mérges nagypapája. Elrángatta onnan, és így szólt a lányra. Valikám, figyelj rám, utoljára kérlek. Vigyázz a kvirtekkel, mert iszonyú kékek. Hasonlíts inkább a többi piros lányhoz, és a kék fiúkkal soha ne barátkozz. Miután elmentek, megjött nem sokára Vili hasonlóan feldúlt nagymamája. Vilikém, nem értem mégis, mit akartok. Nem látod, hogy milyen pirosak a kvartok? Te is tartsd magad az ősi hagyományhoz, és piros lányokkal soha ne barátkozz. Teltek a hónapok, és múltak az évek. Egymás nélkül roppant uncsi volt az élet. Ezért kilopóztak gyakran mind a ketten játszani egy jót a ringó rengetegben. Elhatározták, hogy férj-feleség lesznek, de a nagyszülőkkel folyton összevesztek. Ezerszer megmondtam, a kvirt rémes fajta, rózsaszín a tejük, a kenyerük barna. Jegyezd meg a mondást, amit népünk hirdet, kvirttel nincs esküvő, nem bírjuk a kvirtet. Százszor megmondtam már, és te mégsem érted, kvarttal nem esküszünk, mert ők durva népek, zöld pörköltet esznek fekete teával. Ilyen barbárokkal egy kvirt sose tárgyal. Vili is, Vali is eltűnt aznap este. Szökésüket a szkold fénye segítette. Bemásztak a kvartok nagy űrhajójába. Nagypapának hála nem volt jól bezárva. Vili startolt, Vali vezette a gépet. Mindkét család tombolt, amikor felébredt. A kvirtek azt mondták, Vali tehet róla, megbolondította, aztán elrabolta. A kvartok azt mondták, álljunk meg egy szóra, pont fordítva történt, Vili tehet róla. A kvirt család beszállt az űrhajójába. Kvartok, gyertek ti is, minden percünk drága. Duzzogva repültek az ős ellenségek. Majd a poros Vamjan bolygón földet értek. Ott hosszú karjukkal mutatták a lények, nem jártak arra az ifjú szökevények. Megnézték Lurd bolygót, a nagy rózsakertet, épp locsolta néhány hosszú orrú szerzet. Jártak Csóványföldön, kosz volt és sok lárva. Bölön bolygón beleragadtak a sárba. A jó kvirt teából nem maradt egy csepp se. Rózsaszín kvartejet ittak hát helyette. Nagypapát zavart a lógó frizurája. Nagymama szívesen segített, levágta.
Sklúpon a helyiek szoknyában ugráltak. Klab bolygón a klabik gólyalábon jártak. Egy évig repültek mindenhol megállva, s nem bukkantak Vili és Vali nyomára. A Kvirtek és Kvartok összenéztek. Ennyi. Nem tudunk mit tenni. Jobb lesz visszamenni. Mikor hazaértek, egy Kvart felkiáltott, mert észrevette, hogy Vali s Vili állt ott. Rögtön leszálltak a ringó rengetegben, és a piktuszokhoz mentek meglepetten. Végigmértek Vilin s Valin minden pontot, s érdeklődtek, mégis mit keresnek pont ott. Eltévedtek, ezért gyorsan visszajöttek, de itthon egy üres bolygó várta őket. Aztán Valinak egy jó ötlete támadt. Gyertek, nézzétek meg édes kisbabánkat! Kisbaba? És piros vagy kék lett a bőre? Egyik sem. Gyönyörű lila lett belőle. Ölelték a babát, ő nevetni kezdett, és még a nagyszülőik is összeölelkeztek. Táncoltak, daloltak vidám szenvedéllyel, s a csöpséggel voltak két nap és két éjjel. Sípot faragtak, és csörgőt fabrikáltak, s leszedték neki a legszebb szélmanyákat. Mikor feljött a szkold, s elcsitult az este, mindenki körbeült, és ezt énekelte. Kvirtek, Kvartok együtt, mi lehet szebbennél? Barátkozz bárkivel, akivel szeretnél. Múlt, jelen, jövendő, összekapcsol minket. Éljenek a Kvartok, éljenek a Kvirtek.